1953. március 5-én este 9 óra 50 perckor súlyos betegség után elhunyt Josip Vissarionovics Sztálin. A nagy Sztálin halálát meggyászolta a magyar nép is, hiszen neki köszönhettük szabad hazánk minden eredményét, minden sikerét, és ő volt az, aki a legjobban szerette az embereket, és akit a legjobban szerettünk. Szívbe markoló fájdalom és kisírt szemek kísérték a lesújtó hírt mindenfelé, amerre csak ember élt. Nagy tanítónk, ami szeretett drága Sztálin eltársunk volt az, aki Lenin oldalán győzelemre vezette a forradalmat, és aki az emberiség történelmében első ízben döntötte meg a földesurak, gyárosok és bankárok uralmát. Rákosi elvtárs pedig Sztálin hűséges tanítványaként valósította meg a szocialista magyar haza felépítésének Lenin tervét. Az 5 éves tervek korszakában Sztálin útmutatása alapján elkezdődött a szocialista iparosítás döntő ütközete. Mi az? Vigyázz, ne mecsek! Mi ez a rendbontás az órámon? Ne mecsek! Adja csak ide azt a fecnit! Rácertársnak jelentem, hogy ez csak egy személy. Nem baj, azért csak adja ide. Nocsak, hát ezen írás is van. Fontos. Ebéd után találkozol London. Na hát ez egy üzenet, csak nem tudom, hogy kinek szól. Na, most ez egyszer szerencséjük van, kis gazfickók. Tűnjenek a szemem elől! Mit még nem mondtad el? Nem, most akarom. Képzeljétek, tegnap valami fontos dolog történt. Tudjátok, a bátyám a Műszaki Egyetemre jár, és tegnap este úgy jött haza, hogy olyat tettek, amiből még lehet később bajuk esik. Valami mefeszt alakítottak, vagy mit, és elhatározták, hogy holnap kimennek a Petőfi és Bemszabadra tüntetni. Azt akkor menjünk mi is, nem maradunk ki belőle. Szavazzuk meg, ki akar jönni? Én is. Mikor találkozzunk? 3-kor lesz holnap a találkozó Petőfi és Bemszabadnál. Fiúk, akkor legyen ott pontosan 3-kor, mindenki a pesti hétfőn. Aki magyar velünk tartva, érdeklésből ugortalma, ez lesz életünknek harca, jövőnk fényes arca. Ez a harc most tényleg végső, ne havazz, és nem lesz késő, érdeklésből ugortalma. Aki magyar velünk tartva, ezért vártunk önnel hadra. Aki magyar velünk tartva, érdeklésből ugortalma, ez lesz életünknek harca, jövőnk fényes arca. Ez a harc most tényleg késő, ne havazz, és nem lesz késő. Aki magyar velünk tartva, vártunk a végső harcra. Aki magyar velünk tartva, érdeklésből ugortalma, ez lesz életünknek harca, jövőnk fényes arca. Ez a harc most tényleg késő, ne havazz, és nem lesz késő. Érdeklésből ugortalma, aki magyar velünk tartva, ezért vártunk önnel hadra. Lengyelország példát mutat, kövessük a magyar utat. Nem állunk meg félúton, sztálinizmus pusztuljon. Új vezetést akarunk, Nagy Imrében bizalmunk. Vesszel Rákosi! Szovjet sereg menjen haza, Sztálin szobrát vigye haza. Veszed neki, éljen a törvény. Titkos választásokat, sajtószabadságot. Rákosit a Dunába, Nagy Imrét a kormányba. Ruszkik haza! Kossuth címert akarunk. Kossuth címert akarunk. Aki magyar velünk tart.
Kiáltvány. Most mindenkinek talpon kell lennie. Országunkat nagy veszedelem fenyegeti, és ha nem leszünk bátrak, az egész területet elveszünk tőlünk. Veszélyben a haza. A szovjet vörös hadsereg tankokkal akar bennünket megtámadni, de mi ott leszünk, és ha kell, életünkkel is megvédelmezzük Magyarországot. Mindenki teljesítse kötelességét. Nagy Imre miniszterelnök. Csónakos. Itt leszek. Barabás. Itt leszek. Nemecsek. Itt leszek. Leszik. Itt leszek. Richter. Itt leszek. Weiss. Itt leszek. Csele. Itt leszek. Kornai. Itt leszek. Boka. Itt leszek. Hey! Ho! Hey! Ho! Nagy a világ, hey! Az égig ég, ho! De van ez a föld, hey! Ami kezünkbe fér, ho! Itt nevet a nap, hey! Sugarra rám, ho! Rajzol egy pályát, hey! A deszkabalánk, és a tér, és a nyár, és a fák, az akár, és a kert, és a ház, óra de meg én, úgy a szép, soha nem szakadunk, gyere mondd, hogy akarunk, mi vagyunk. Álljunk bele, ha kell, bármi jöjjön is el, legyen szabad a grúd,
figyelj a körút felől. Látom, a tank. Az édes anyjukat hányan lehetnek még? Az ülőn is jönnek. Látom, csak eltakarják az ülőúti fák. Oldalról jön! Tűz csónatos! Nem látjátok Bokát? Elment lőszer után pótlásért. Benzint hamar! Hol lehet Weiss? Hát ő már odaállt. Tessék? Lerőtték. Hoppá! Ég a tank! Hurrá! Ülj már, rajta, lögyetek már. Folyószóró! Lögyetek már tankot, ekkorát. Vigyázz, Nemecse! Egy jó vadász. Ki ez? Jaj, a kis Nemecse az. Mindjárt elvérzik. Orvos! Már késő, piros a vér a Pesti utcán. Hány óra? Hűha, ennyi már? Ilyenkor mondja anya mindig, hogy jó lenne srácok lefeküdni, mert hogy igen későre jár. Akkor holnap a fügészkertben? Szent Kúti Ferenc, hősköltemény egy pesti srácról. Te napköziben nevelkedett apró kamasz. Te, kinek élete mindössze vagy 15 sivár tavasz. Te, kinek az ABC-vel zengték az ideológiát, a szovjet tankok vadtüzében zengted a szabadságdalát. A tankok acélzáporában sem remegett gyenge kezed, bátran markoltad meg a géppisztolyt, és szórtad rájuk a tüzet. Kicsin szívettán összerezzent, de lábad bátran szaladt. Kezedből nyugodt, biztosig berepült a benzines palack. Te pesti srác, te hősök hőse, ontottad drága véredet, a kivívott szent szabadságban megkaptad érte béredet. Te kicsin bajtás, esküszünk, hogy megvédjük ezt a drága vért, mert nem lehet, hogy kicsin szíved hiába ontott annyi vért. Te pesti srác, te napköziben nevelkedett apró kamasz. Te, akinek élete vagy 15 sivár tavasz. Téged, akit életed hazádért így adtad oda, míg magyar él a földön, nem felejtünk el soha. Nekünk nem jutott más, csak az őszi ködbe burkolózó fák. Idegen katonák zaja nálunk az ávos fekete autón járt. Pedig vártuk, hogy új tavasz ébred és eljön a hosszú forró nyár. De csak jéghideg tél jött és itt maradt 33 éven át. Közben senki se beszélt róla, tudod, nem volt szabad, csak az emlékét őrizték azok a pesti tűzfalak. De most itt vagyunk, emlékezünk, magyarok voltunk, magyarok leszünk, amíg szól a dal, 56 ért, míg szívünk dobog, 56 ért. Ma már szólhat a dal, a korvin közben lelőtt srácokért, és a kapuajakban névtelenül harcoló
Kedves diákok, kedves kollégák, kedves vendégek! Nem olyan rég volt, hogy itt álltam ezen a színpadon, és beszélnem kellett a mikrofon előtt. Az 1848-49-es forradalom és szabadságharcban elhunytakra emlékezve. És akkor azt kértem, hogy gondoljunk az ott elesettekre. Alig 100 évvel, nem, valamivel több mint 100 évvel később ismét szükség volt arra, hogy 1956. októberében a fiatalok, veletek egykorú fiatalok, a pesti srácok küzdjenek meg, és sokan közülük életüket adják Magyarország függetlenségért és szabadságáért. A 11. A-osztály szerintem nagyon kreatívan és nagyon szívhez szólóan jelenítette meg nekünk ezeket a pillanatokat, úgyhogy köszönöm szépen az osztálynak a produkcióját, és a felkészítő tanároknak, tanáraiknak, Fejesné Szabó Renáta tanárnőnek, osztályfőnöknek, és elsősorban Nagy Gabriella tanárnőnek, aki ezt a műsort nekünk összeállította. Úgyhogy köszönöm szépen!